Ebben az óvodában üresek a csoporttermek. A kisgyermekek a koronavírus járvány miatt bevezetett zárlat miatt csak felügyeletre tartózkodhatnak az óvodákban. A jól felszerelt csoportszobákban árválkodnak a játékok. Az alkotás, a játék örömét nyújtó eszközök között minden megtalálható. Jelenleg azonban a folyosók is üresek. Nincs kiscipő, kabát az öltöző szekrényekben, pedig a sok játékkal együtt új szekrények is kerültek a gyermekbirodalomba. város óvodáinak egy nyertes Széchenyi 20-20 pályázat 20 millió forintos támogatásával valósulhat meg. Az újnak mindig örülünk, tehát ezt csak úgy tudom mondani, hogy mindig időszerű. Ezt a pályázatot, amely egy eszközbeszerzési pályázat, maga a fenntartó, tehát Keszthelyváros önkormányzata e, nyerte el. Nagyon örülünk természetesen, ugyan egy kicsit hosszú időt vett igénybe, amire hozzá tudtunk jutni a megigényelt eszközökhöz a felsorolásukba nem kezdenék bele, mert olyan széles, hosszú a skála, a paletta, hogy igazából a nagyon apró, kicsi játékoktól, a babáktól elkezdve a konyhai berendezéseken át, bútorok, gyermekbútorok, és rengeteg tornafelszerelés és minden egyéb tartozik bele. Az életve óvodában és a tagóvodákban összesen 530 kisgyermek jár. Az intézményvezető azt mondja, bízik abban, hogy hamarosan minden kis óvodás örülhet az új játékoknak és a felszereléseknek. Óvodákban úgy próbáltuk meg annak idején, amikor ez a pályázat elkezdődött, hogy minden csoport egyenlő arányban kivehette a részét és az óvodapedagógus kolléganőim megpróbálták a legszükségesebb és a számukra leginkább kézenfekvő vagy éppen hiányzó dolgokat ebből a pályázatból. Folyamatosan érkeznek az új gyermekjátékok, kültéri játékok, fejlesztő eszközök a tagintézményekbe is. Több eszköz még összeszerelésre vár. A támogatásból a személyzet munkakörülményeinek javítását és a biztonságot elősegítő berendezéseket is vásároltak. A vegyszerek és takarító eszközök tárolására alkalmas, zárható szekrényeket szerelnek be. A tisztaság megőrzéséhez és a tudatos neveléshez szükséges hulladéktárolók is Megújulnak az óvoda udvarán.